Szeretettel üdvözöllek! Ez itt a Dőlj hátra, 5 perc én idő. Kapcsolatok, önértékelés, tudatos élet témáról szóló podcast sorozatom. Herold Enikő vagyok. Örülök, hogy itt vagy. Ma döntési helyzetről és helyzetekről beszélek, és arról, milyen 2 kérdés segít bennünket ilyenkor. Amikor döntés előtt állunk, sokszor az érzelmünk és a racionális érveink vitatkoznak bennünk. Menjek az érzésem után, hallgassak rá, vagy inkább az észérveknek megfelelő utat válasszam. Olyan is van, hogy 2 vagy több érték ütközik bennünk. Legyek ebben a helyzetben megértő és empatikus, vagy húzzak erős és egyértelmű határt. Feküdjek le korábban, mert fontos, hogy kipihent legyek, vagy megtegyem még ma este azt, amit megígértem magamnak, esetleg valaki másnak. Az életünk a döntéseink eredménye. Az, amiben most és ma élsz, a gondolataid, a hozzájuk kapcsolódó érzelmeid és a rájuk válaszként adott döntéseid eredménye. Ahhoz, hogy jó és helyes döntést hozzunk, fontos, hogy tudjunk, mit szeretnénk és hova szeretnénk megérkezni. Ha ezt letisztáztuk magunkban, nagyban megkönnyíti az életünket, mert mint egy világító toronyként irányt és utat mutat. Könnyedén el tudjuk dönteni, hogy az, amit csinálunk, vagy amire készülünk, hogy megtegyük, abba az irányba vezet, ahova ezt szeretnénk megérkezni, vagy pedig elterel bennünket, és esetleg épp az ellenkező irányba visz. Az egyik kérdés, ami döntéshelyzetben segít bennünket. A jövőből visszatekintve meg fogom bánni, ha ezt vagy azt megteszem? Vagy meg fogom bánni, ha nem teszem meg? Például, meg fogom-e bánni, ha belemegyek egy erkölcsi szempontból kétes üzletbe a rövidtávú anyagi nyeresség érdekében? Vagy meg fogom bánni, ha viszonyt kezdek egy párkapcsolatban, házasságban élő, érzelmileg éretlen és bizonytalanul kötődő férfival, nővel? Vagy az ellenpólust, meg fogom bánni, ha a belső bizonytalanságom miatt nem jelentkezem egy állásajánlatra, visszautasítok egy lehetőséget? Vagy nem hívom el randira azt, aki tetszik, megérint, és hagyom kisétálni az életemből? A másik kérdés. Ha előrevetítem magam néhány évvel a jövőmbe, elégedett leszek magammal? Büszke leszek magamra, hogy ezt vagy azt megtettem? Büszke leszek arra, hogy átmentem a félelmemen, és belevágtam egy új dologba? Elégedett leszek, mert ellenálltam a kísértésnek, és lemondtam a késői evésről, az egészségtelen ételekről? Büszke leszek, mert ellene mentem a mintámnak, és benne maradtam egy kapcsolatban, amiben a valódi lelki közelség elsőre megrémített? Büszke leszek, mert felvállaltam egy konfliktust, kiálltam magamért, képviseltem azt, ami fontos nekem? Vagy épp büszke leszek arra, hogy csendben maradtam, és meghallgattam a másik nézőpontját, ahelyett, hogy ledomináltam volna őt a saját véleményemmel? Büszke leszek, mert javultak ezáltal a kapcsolataim? Vagy elégedett leszek, mert a pozitív környezeti hatás mellett döntöttem a rövidtávú nyeresség helyett? Az érzelmeink, az érzéseink zsákutcába vagy tévútra vezethetnek bennünket. Vannak érzelmeink, amik régi mintából, gyerekkori vagy akár későbbi sebekből fakadnak. Fontos ezeket tudatosítani, és fontos tudatosan ellenük menni, ha szeretnénk valami újat, új minőséget, új jövőt megvalósítani az életünkben. Lehet az az érzésünk, hogy vajon mit fognak szólni mások a döntésemhez? Mit fognak szólni, ha elkezdek másképp működni? De végeredményben egy valaki véleménye az, ami igazán meghatározó. Ha jó döntéseket hozunk, építő számunkra, és ez a saját véleményünk magunkról. Melyik és milyen döntéssel nézek esténként és reggelente jó szívvel tükörbe? Köszönöm, hogy meghallgattál, hogy investálsz magadba, hogy fejlődni szeretnél. Szívesen fogadom a visszajelzésed, gondolataidat, örülök, ha megosztod másokkal az epizódot, akiknek adhat. Kérdésedet, önértékelés, kapcsolatok, tudatos élet témában szívesen fogadom, üzenetet a weboldalamon keresztül írhatsz nekem www.heroldenikő.hu ékezet nélkül. Ha szeretnél értesítést kapni a következő 5 percén idő podcast epizódokról és a Live Talks élő coaching beszélgetésekről, iratkozz fel a csatornámra. Ha szeretnéd követni a posztjaimat, Facebookon, Instagramon is megtalálsz. Legyen szép napod!